Azt te mivel magyarázod, hogy akárhol megfordulsz, bárhol is teszel nyilatkozatot, több százezres nézettséget generálsz? Na jó, nálunk 1.600.000-nél is többen néztek meg, és ha jól emlékszem, majd 400.000-en hallgatták meg a korábbi veled készült beszélgetést. Szóval mivel magyarázod ezt a szűnni nem akaró érdeklődést személyed iránt? Arra gondolok, hogy érdekeseket kell mondani. Én nem leplezek dolgokat el, nem mismásolok el dolgokat, hanem egyszerűen elmondom azt, amit gondolok, te meg majd ezzel kezdesz, amit tudsz, nem amit akarsz, amit tudsz. 3 éve jártál ugye nálunk, és mint utóbb kiderült, te gyíkember vagy. A gyíkember, csak azok kedvéért mondom, akik nem tudnák, olyan alakváltó, hüllőszerű humanoid, amely a 20. századi sci-fiből és későbbi összeesküvés elméletekből állt elő, és akiről a hívők azt állítják, hogy emberi alakot öltve titokban irányítja a világot. Mindezt valamiféle youtuber fedezte föl, mert a 3 éve veled készült interjúnkban egy fura vágás nyomán a szemed valóban sajátos módon fordult. Tehát egy gyík ember lennél? Sajnálattal vettem tudomásul azt, hogy lebuktam, és ez tulajdonképpen a magyarázat vagy a válasz az első kérdésedre, hogy miért is fordulnak az emberek olyan őszinte érdeklődéssel 100 000-es nagyságrendbe irányomba, mert hiszen a gyík emberek irányítják a földet, és ezzel együtt az embereket is. Veled egyébként 3 év alatt nagyon sok minden történik? Magyarán sűrű az életed nagyon, amikor nem a világot irányítod, mint gyíkember? Én azt reméltem, hogy majd Spanyolországban kellemes, nyugdíjas éveket fogok eltölteni, és akkor majd ott úgy úszom, fürdök, napozom, jókat eszem, és élvezem az életet. Ezzel szemben az az igazság, hogy Spanyolországban egy sokkal elfoglaltabb ember vagyok, sokkal több dologgal. Arra legalább önmagad számára találtál magyarázatot, hogy mi hajt még mindig? Mások ugye ebben az életkorban, amelyben mi vagyunk, javában lassítanak, neked mintha meg most kezdődne minden előről. Tulajdonképpen igen, tehát ugye elkezdtem intenzíven sportolni is, és hogy egyre jobb formába tudjam magam hozni, és akkor kérdezték tőlem, hogy ezt miért csinálom már most így élemedett korom ellenére, mire mondta a barátom, hogy azért csinálja, mert ő akar a legcsinosabb halott lenni a temetőben. Tehát valószínűleg ez a magyarázata, nem tudom. Belekezdünk az érdemi részbe, mert sok dolgunk van mára, mivel rég jártál nálunk, az azóta felnőtt nézőink, hallgatóink kedvéért felolvasok róla egy viszonylag részletes életrajzi kivonatot. Nárai Tamás 1959-ben született Pásztón, de Debrecen tekinti szülővárosának. Anyja közgazdász, apja kohómérnök volt, a debreceni Fazekas Mihály gimnáziumban érettségizett, majd külkereskedelmi szakközgazdászi diplomát szerzett a Marx Károly Közgazdaságtudományi Egyetemen. Pályáját az Artex művészeti külkereskedelmi vállalatnál kezdte, ahol az év üzletkötője lett, később ipari formatervezői képesítést is szerzett. Egy nemzetközi ruhatervezői verseny külön díjának köszönhetően 1987-ben Párizsba került, ahol divattervezést tanult. Visszatérve Magyarországra nem kapott képzettségének megfelelő munkát, ezért egy apró bizsú üzletet nyitott a Lenin körúton. A 90-es években kezdett divatbemutatókat rendezni, majd 1997-ben bemutatta első női és férfi ruha kollekcióját. 2000-ben megnyitotta első budapesti szalonját. Divattervezőként dolgozott televíziós műsorokon, filmeken és opera előadásokon is, évekig az RTL művészeti tanácsadója volt. 8 éve Spanyolországba költözött, ahol egyre inkább az írás és a festészet került életének középpontjába. Első életrajzi ihletésű regénye Az utolsó reggel Párizsban című könyve volt, ezt követte a Zara trilógia, a Volt egyszer egy varrodám, az Anyám szerint, valamint családregény sorozata, a Barbara trilógia, és az Apám szerint, meg a Szerintem című kötetei. Több gasztronómiai albumot is kiadott, amik a francia és spanyol cukrászat, illetve a Zara regények édességeinek világába vezetik be az olvasót. Munkásságát a Magyar Köztársasági Érdemrend lovagkeresztjével, a Dugonics András szépirodalmi díjjal, valamint nemzetközi gasztronómiai díjakkal és a Fashion Awards divattervezői életműdíjjal ismerte
ismerték el. Németül, franciául és angolul felsőfokon, spanyolul középszinten beszél, élettársával 28 éve él együtt, hobbija a csillagászat és az asztrológia. Az asztrológia nálad napi iránymutatás, vagy csak egy jópofa háttérzaj? Nem az szerint élem az életemet, hogy a radixom és a tranzitjaim milyenek, és akkor, hogy ehhez képest hozok meg mondjuk döntéseket, de egy nagyon-nagyon szórakoztató és egy nagyon-nagyon elgondolkodtató dolog ez az asztrológia, mert nagyon-nagyon-nagyon sok igazságot látok egyébként ezekben a megfigyelésekben. Például azt én évek óta tudtam, hogy idősebb koromban a Jupiter, a fényszögei és a házpozíciói alapján arra determinálnak engem, hogy külföldön fejezzem be az életemet. De hát ennek 15-16 évvel ezelőtt annyi realitása volt, mint hogy most szárnyaim nőjenek. Hát eszem ágában nem volt nekem külföldre költözni. És az nem lehet, hogy éppen azért, mert ez befolyásolt, tehát ezt már tudtad 15-16 éve, 8 éve, ezért váltottál országot? Ezt mondják a kötözködők, de ez nem így van. Akkor még kérek tőled és nézőinktől, hallgatóinktól nem több mint 10 másodpercet, bejelentkeznek támogatóink, és aztán felülünk Nárai Tamással az intellektuális hullámvasútra. Utazzon az OTP Travellel Közép- és Dél-Amerika ősi birodalmaiba. A fontos pillanatokat személyesen kell átélnünk. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! Mai vendégem Nárai Tamás festőművész és író, akivel ezúttal nem a megszokott élet- és pályainterjú készül, hanem egy speciális, talán azt mondanám, személyiségfeltárás, sikerről, hiúságról, pénzről, önazonosságról, kritikáról, magányról, öregedésről, és mindarról, ami egy embert igazán megmutat, vagy legalábbis reményeim szerint megmutat. Ez a beszélgetéshez viszonylag jól követhető tematikát állítottunk össze, olyan kategóriákat képezve, amelyeket a legutóbbi könyved, a Szerintem című kötet alapján válogattunk. Kezdjük talán a sikerrel. Fiatalkorodban mitől féltél jobban? Attól, hogy nem leszel számottevő módon sikeres, vagy attól, hogy észrevétlen maradsz? Talán attól féltem jobban, jelentéktelenné válok. De nem az ismertség szempontjából, hanem azok, akiknek dolgozom, azok nem fognak megfelelőnek tartani. Mikor érezted meg először, hogy a sikernek bizony ára van? Amikor már több országba exportáltunk ruhát, és amikor már megengedhettük magunknak azt, hogy vásároljunk egy saját tulajdonú szalont Budapesten, ami nagyon nagy szó volt akkor, és nagyon jól működött a márka. 4 országba exportáltunk ruhát, saját üzletünk volt Berlinben, Barcelonában, Dubájba, az Alcazárba és Palm Springsbe szállítottunk még ruhát, és akkor egyszer csak megkívánták a márkát, és megkívánták az üzletet. Kik? Milyen körből? Hát politikai körökből. Ugyanis én egy nagyon jó alany lettem volna arra, hogy belőlem legyen az első nemzetközileg komolyan elismert ruhatervező vagy divattervező, mert már én megalapoztam több országban akkorra úgymond az ismertségemet. Vagyis a mi vállalatunkon keresztül nagyon sok pénzt át lehetett volna folyatni. Az ajánlat arról szólt, hogy én belőlem legyen egy nemzetközileg komolyan elismert első olyan magyar divattervező, aki hát világhírű karriert tud csinálni. Én nagyon sokáig küzdöttem ezzel ellen a dolog ellen, mert hogyha a vállalatunkban tőkeemelés történik, az azt jelenti, hogy a mi részünk minimálisra csökken, és egy szép napon ébredhetek arra is, hogy a én nevem már nem is az enyém. De mi lett volna ezzel a célja az ajánlattevőnek? Ezek egyébként fideszesek voltak? Igen, de tudod, én nem akartam az önállóságomat elveszíteni. És hogyan tudtál kikeveredni ebből a helyzetből? Mert gondolom a prés az elég erőteljes volt. Mivel én nem akartam ebbe az ajánlatba belemenni, de a nyomás nagyon nagy volt rajtunk, ezért kénytelenek voltunk a nyomástárgyát képező vagyontárgyunktól megválni. És ez egy... Magyarul, tehát a szalontól. Igen. Ebbe
szinte bele is betegedtem, de aztán természetesen kijöttem ebből a dologból, de például ez nagyon nagy ár volt a sikereinkért. Tulajdonképpen ezért zártad be a szalont, és ezért mentetek Spanyolországba? Mert ki akartak vásárolni, nagy nyomás alá helyeztek, te ellenálltál, de úgy érezted, hogy előbb-utóbb még nagyobb lesz a nyomás, és az ellenállásod elporlad? Magyarul, tehát jobbnak látod inkább eladni ezt az egészet? Igen. Az életben nem nyerhetünk meg minden egyes csatát, de a tudat, hogy tisztességesen küzdöttünk, sokkal fontosabb, mint a győzelem. És én tisztességesen küzdöttem ezek ellen a dolgok ellen, mármint hogy a cégünkbe való behatolás ellen, de végül nem volt más választásom, a vagyonunktól meg kellett szabadulnunk. Túl vagyok rajta. Mit gondolsz, miért akar sikeres lenni a legtöbb ember? A pénzért, az elismerésért, vagy magáért, a szeretetért? Mert azt látja, hogy mások mennyire sikeresek, másoknak mennyire sikerül, nem tudom én, megborotválni a villanykörtét, meg nem tudom, és akkor ezzel 100 000-es nézettségeket lehet produkálni, és akkor ő is megpróbál így sikeres lenni. Mert valahol mindenki pálmafákra, fehér homokos tengerpartra, napsütésre, dolce vitára, koktélokra, csinos lányokra, csinos fiúkra, shoppingra, kistáskára, nem tudom, arcápoló termékekre, ilyenekre vágynak. Tehát megváltozott az egész világ, átsiklott az értékrend. Ha sikeres vagy, ha ismert vagy, akkor vagy valaki. Ha nem vagy sikeres, ha nem vagy ismert, akkor lehetsz te akármilyen zseniális, akkor is egy senkinek számítasz, mert hogy nem vagy ismert. Ez a valóságnak hitt információ, ami folyamatosan dől az embereknek az agyára, és nézik el torzult arccal a képernyőt és a monitort óra hosszákon keresztül, ez azt mondja nekik, hogy muszáj valamiben kitűnnöd a tömegből. Amikor te belenézel a tükörbe, egy sikeres embert látsz, vagy valakit, aki ennyi minden után is úgy érzi, hogy még mindig bizonyítania kell? Sikeres embert azt semmiképpen nem látok, mert én elvégeztem a munkámat a legjobb tudásom szerint, amit tudtam, aztán, hogyha ez elég volt, akkor elég volt, ha sikerhez, ha nem, nem. Tudod, én alapvetően egy szorongó típus vagyok, és mai napig is... Szorongó? Tényleg? Igen. Igen. Hogy ez hogy nem látszik? Hát én megtanultam ezt elleplezni. Tehát alapvetően egy szorongó típus vagyok, aki szeretné jól végezni azt, amit csinál. És hogyha ez tetszik, jó, ha nem tetszik, végül is úgyis jó. Az a kommentekből, illetve a téged elérő kritikákból világosan kiderül, hogy a sikerességed miatt sokan irigyelnek. Szerinted pontosan mit irigyelnek tőled? A lakkozott cipőfelsőt, de a lakkozott cipőfelsőnek a talpát nem látják, hogy az milyen utakon ment végig. Ez ugyanaz a mentális takarékosság, mikor azt mondják egy absztrakt festményre, hogy olyat én is tudnék. Hát persze rajta. Tudod, meg regényt írni se olyan nagyon bonyolult, hát végül csak egymás után le kell írni a szavakat, nem? És abból kiindulva, hogy egy majom is le tudja gépelni a Bibliát, ha elég időt adsz neki, akkor végül is bárki tudhat regényt is írni, nem? Ja, hogy nem lesz sikeres, hát az gáz. És leginkább miben tévednek veled kapcsolatban, akik irigyelnek? Szerintem abban tévednek, hogy azt hiszik, hogy ez erőfeszítések nélkül jött. Meg ilyeneket is szoktak mondani, hogy hát könnyű neked, mert te tehetséges vagy. Most ezt érted, mert én nem. Tehát, hogy szerintem, aki tehetséges, annak inkább nehezebb, nem könnyebb. Mert aki tehetséges, az tudja, hogy milyen felelősséget róttak rá, meg hogy mi az a megfelelési kényszer. Aki nem tehetséges, annak fogalma sincs arról, hogy neki miben kéne megfelelnie. Melyik bánt jobban, ha valaki irigyel, vagy ha lebecsül? Ha lebecsül, egyértelműen. Mikor még ruha divatbemutatókat rendeztem, és dolgoztam az egyik bécsi cégnek, szörméket árultak akkor, és hát ugye én keletről jöttem, és azt mondta az üzletnek a tulajdonosa, hogy jó, hát mindegy, most úgyse várunk olyan protokoll vendégeket végül is, akkor állítsa színpadra ő a bemutatót meg a kollekciót, de majd
nézzük meg, mert tehát oszt, hát kelet az kelet. És akkor csináltam nekik egy olyan bemutatót, egy olyan kellékezést, és mindent előszedtem magamba, amit Párizsból akkor magammal hoztam, hogy a végén kénytelen volt elismerni, hogy nem számított rá. Kérte, hogy ne haragudjak. Mondom, nem, egyáltalán nem haragszom rád, mert seggfejekre nincs értelme haragudni. Így mondtad neki? Igen, árslóh. De valami miatt nem hívtak újra. Az irigység egyébként rejtett elismerés, vagy inkább szimpla rossz indulat? Az irigység az az önismeret hiánya egybefűzve gondolkodástalansággal. Mert ráadásul nem hatékony és nem praktikus, mert az irigy ember mindig kétszer szenved. Egyszer a másik vélt vagy valós jobb sorsának a látványától, egyszer pedig a saját sorsának a megélésétől. Mert én nem irigyelhetem, nem tudom én, Rost Andreát, mert én nem tudok úgy énekelni, mint ő. Na de irigyelheted adott esetben Armanit, Valentinót és még egy csomó divattervezőt magyarul saját szakmádból. Igen, de például én nem irigyelni akartam ezeket az embereket, hanem én meg akartam tudni, hogy ők mit tudnak, amitől ők a többiek fölé tudnak emelkedni. És aztán abból kamatoztatni a magad számára, mint azt, amit kimersz? Igen, és aztán nem lemásolni magát a know-how-t meg a stílust, hanem feltérképezni a mögötte meghúzódó erővonalakat, hogy mi az a képesség, mi az a rugalmasság, az a tulajdonság, ami őket a többiek fölé emeli, és azt megpróbálni átültetni az én világomba, az én stílusomba, mert láttam mondjuk Valentinónak a ruháit, és baromi csinosak voltak, és ugye Valentino mondta azt, hogy ő pontosan tudja, mit akarnak a nők. Szépek lenni. Ez egy baromi egyszerű igazság, és ebből azt meg kell érteni, hogy tulajdonképpen egy ruhatervező hatalmasat téved, hogyha önmagát akarja megvalósítani a saját kollekcióiban, mert akkor képzőművésznek kell lenni. A ruhatervezés az egy alkalmazott művészet, és akkor jó egy ruhatervező, hogyha ő egy olyan terméket tud előállítani, ami felkelti a másik emberben a vágyat, hogy azt megszerezhesse, mert azzal szebb, jobb, csinosabb, különlegesebbé válik. Azt tudod, hogy mi volt életed legnagyobb szakmai tévedése? Most ezen kellett gondolkodnom, mert nem ápolok túlságosan közeli baráti viszonyt a tévedésekkel. Nem szoktam ugyanis tévedni. Bátor kijelentés. Nem szoktam tévedni. De volt egy olyan eset, amikor felültem egy olyan vonatra, amikor annyit hallottam, hogy 2 vonalat kell csinálni egy ruhatervezőnek, hogy legyen egy haute couture vonala, meg legyen egy prêt-à-porter vonala, vagy legyen egy jeans vonala, vagy nem tudom, és akkor ezeket különböző árfekvésekben el lehet adni, és az akkor megnöveli a piacot, és nem tudom micsoda. Hát ez egy akkora nagy bullshit. Ugyanis lehet, hogy ezt megengedheti magának az a világsztár, aki mondjuk, mit tudom én, a 21 világhírű divatház egyike, de mondjuk például a Chanelnek meg a Diornak soha nem volt második vonala. Nem véletlenül, hogy a franciák ezt nem preferálták, az olaszok, meg ugye az olasz életérzés, mindegy, ők preferálták. És akkor csináltunk egy ilyet, hogy legyen. Na most úgy lefelezni vevőkört, ahogy le lehet felezni egy vevőkört egy második vonallal. De miért? Hogyha valaki egy haute couture ruhát akar megvásárolni, akkor ő azt azért veszi, mert ő egy kivételezett, különleges embernek akarja magát érezni, amikor ezeket a darabokat viseli. Vagyis egy réteghez szeretne tartozni. Ő nem szeretné, hogyha ugyanazt a márkát valami más névvel fele árért ugyanabból a műhelyből kikerülő, kicsit gyengébb anyagból, kicsit rosszabbul megvarva, kicsit kevesebb díszítő elemmel viselni. Azt mondja, hogy hát akkor ez már nem egy presztízs márka, hát hiszen mások farmereket is hordanak ugyanazzal a márkanévvel, meg ugyanazzal a logóval. Köszi, akkor keresek magamnak egy másikat. És ez egy óriási nagy tévedésem volt. Nagyot is buktál ezen? 100 milliós nagyságrendet, igen.
2 évenbe tellett utána, mire visszahódítottam ugyanazokat az embereket, akik akkor elpártoltak, és rendszeresen vásároltak nálunk, és 1 év után meg is szüntettem ezt a második vonalat. Az egy durva nagy tévedés volt. Akkor, ha már a pénzt említetted, beszéljünk most egy kicsit a pénzről. A pénz szerinted szabadságot ad, vagy újabb függőségeket teremt? Is. Egy bizonyos életnívóhoz kár is lenne tagadni, szükség van a pénzre, hogy ezt veszed meg, azt veszed meg, ide utazol, oda utazol, itt kezelteted magad, ott kezelteted magad, tehát ez ad egy döntési szabadságot. De teremt újabb függőségeket is? Mindenképpen. Mert amikor megszoktad azt, hogy egy bizonyos dolgot eszel reggel, egy bizonyos párnán alszol éjszaka, egy bizonyos wellnessbe mész el, akkor onnan visszajönni az egy sokkal fájdalmasabb dolog, mint eleve föl sem menni tudni. Ezt láttuk például a NER idejében is, hogy ezek a korai megéletlen vágyak micsoda tobzódássá váltak az idők folyamán, mert amikor megjött annak a lehetősége, hogy habzsidőzsi tejbe vaj, akkor aztán számolatlanul ment minden irányba a lé. Oké, ez most nem ítélet volt, hanem tény, hogy ma mondjuk ilyen nap van, vagy este van, vagy reggel van, ez egy ténykérdés. Tehát az, hogy a vágyaival valaki nem tud mit kezdeni, az egy rettenetes belső frusztrációt és feszítő érzést okoz, és emiatt van az, hogy függőséget okoz. Igen, mert minden áron megpróbálja megszerezni a vágyai kielégítéséhez szükséges tőkét. Volt olyan időszak az életedben, amikor a pénz fontosabb lett, mint azt esetleg szeretted volna? Nem volt ilyen, mert én csak pénzért nem csináltam semmit. Hogy akkor jó, oké, arccal a kassa felé, pénzért bevállaljuk. Nem, ilyen nem volt. Mindig olyan dolgot csináltam, amihez kedvem is volt. És szerinted mitől gazdag egy ember? Attól, amilyen van, vagy attól, amire már nincs szüksége? A saját életkoromban, így 50 felé sasszézva, már azt gondolom, hogy hát fontos a pénz, de azért vannak ennél sokkal fontosabb dolgok is. De tudod, a probléma az, hogy az életet csak előrefelé tudjuk élni, és a franc egye meg visszafele értjük meg. Na ezen kéne fordítani. Sokkal egyszerűbb lenne mindenkinek a helyzete, nem? Öregen, betegen és fáradtan születni, és ahogy haladunk előre a korban, egyre fiatalabbak, egyre egészségesebbek, és egyre gazdagabbak leszünk. Igen, volt ez a film, ez a Benjamin Button élete. Igen, meg Karint is írt valami ilyesmit, ha jól emlékszem. Például igen. Ugye itt van ez a teremtés ügy. Hát most ne haragudj, de ugye azt mondják, hogy az ember, ez egy mestermunka. Én nem tudom, de a mestermunkáról nekem azért más elképzeléseim vannak, tekintve, hogy ennek a vége nagyon össze lett csapva. Az élet vége. Igen, teremtésügyileg. Mert micsoda beszéd az, hogy beülünk x éves korunkba egy csúszdába, aminek a széle ki van pengékkel rakva, valaki jól hátba toszít, azt végignézed, hogy csúszol egyre lejjebb, mert még kapaszkodni se tudsz. Hát micsoda dolog ez, hogy van egy élete, és utána egyszerűen csak mint egy ilyen alma így összeaszik valami ott felejtett kosárba, érted? És ki minél csinosabb volt, ki minél jóképűbb volt, ki minél szebb volt, annál keserűbben éli meg ezt az egész öregedési dolgot, mert hogy nem öröm ezt látni, ugye, hogy az ember... És akkor próbálunk ilyet, olyat, amolyat, sportolsz, recsegnek, ropognak az izületeid, másnap mindened fáj, de nem baj, akkor is mész, hogy ne legyen szarkopéniás a karod, hogy ne sorvadjanak el az izmaid, mégis a levetkőzől valahogy nézzél ki, és aki azt mondja, hogy ez őt nem érdekli, ott 2 lehetőség van. Vagy teljesen reményvesztett, és akkor sajnálatra méltó, vagy hazudik. Rólad sokan azt gondolják, mert gyakran azt a benyomást keltett, hogy pontosan tudod, ki vagy.
Amire most azért tettél egy utalás, hogy ez csak a külső máz, mert belül sok bizonytalansággal küzdesz. De valamiféle belső bizonyosságod azért van, vagy inkább az élet tanított meg arra, hogy aki kételkedik önmagában, és azt még ki is nyilvánítja, azt félresodorja a világ. Nem lehet gyengeséget mutatni, mert hogyha gyengeséget mutatsz, az azt jelenti, hogy támadhatóvá válsz. Nem csak az ellenségeidnek, vagy az ellenfeleidnek, hanem bárkinek. Azon kívül a gyengeség az egy belső ügy. A szorongás szintén egy belső ügy. Most nagyon nagy divat lett teleordítani a világot a saját lelki fájdalmammal, hogy én így éreztem, velem így bántak, engem így hagytak el, panasz, önsajnálat, az őszinteség látszatát keltve, és akkor ez folyamatosan ömlik. De ez nem egy hatékony megoldás. Azt te mire véled egyébként, hogy ez így van? Egyrészt figyelemfelkeltés, másrészt empátia kiharcolása, harmadrészt ebből való haszonhúzás, mert amikor én felnőttem, akkor nem ugrott elő a sarokból 3 darab gyerekvédelm is, meg a kanapé mögül nem emelkedett föl 2 pszichiáter, egy pszichológus, kis mikrofonba belemondva TikTokra az igazságait. Senki nem kérdezgette, miután apád lekent egy fülest, ettől még nem omlott le a világ, nem kérdezgették tőled, hogy milyen traumaért akarsz-e beszélni róla, kinek a vállán szeretnéd elsírni a te bánatodat. Ehelyett mindenki tette a dolgát, és mentünk tovább. És ez felvértezte az embert az élettel szembeni tartásra, kitartásra, keménységre, helytállásra. Az életünk elviseléséhez igenis kell helytállás, keménység, mert nagyon meglepő lesz talán, amit mondok, de az életünk folyamán nem csak jó történik velünk, hanem történik velünk számtalan rossz is. És hogyha azt nem tanuljuk meg időben kezelni, nem tanuljuk meg időben elviselni, akkor traumatizált, pszichoszomatikus betegségekkel küzdő gyenge ember lesz az illetőből, akit a sorsa vagy az élethelyzete ide-oda-amoda fog dobálni, és maga tehetetlenül vergődik végig az egészen. Lehet, hogy fájdalmas dolog látni, hogy a másik elesik, de egyszer-egyszer muszáj hagyni, hogy rájöjjön magától, hogy az mivel jár. Mi az, amiben a mai napig te bizonytalan vagy? Tulajdonképpen egyszerűbb lenne felsorolni, hogy miben vagyok biztos. Innen is közelíthetünk. Én 3 dolgot tanultam meg az eltelt néhány évtized alatt. Az egyik az, hogy az életben soha semmit nem vehetsz biztosra. Egyetlen egy dolgot kivéve, hogy meg fogsz halni valamikor. De ezen kívül semmit soha nem vehetsz biztosra. A másik az, hogy az életben soha semmire nem kapsz garanciát. És itt most az életre gondolok. Nem arra, hogy a hűtőszekrény garanciális, de egyébként arra sem, mert pont mindig akkor fog elromlani, amikor a garanciája lejárt. Semmire nem kapsz garanciát. A harmadik pedig az, hogy soha senkiben nem bízhatsz meg 100%-ig. Tényleg? Igen. Te szerint élted az életedet, hogy soha nem bíztál még senkiben? Hát, hogyha szerint éltem volna az életemet, bocsánatot kérek, kimondhatom, amit gondolok, akkor nem csesztem volna annyiszor rá. Mert annyiszor rácsesztél? Persze, hát azért én is bejártam azt az utat, amit mások bejártak. Ugye anyukám mondta mindig azt, hogy tulajdonképpen aki csalódik, az hibás. Mert nem nézte meg jól azt, amiben csalódott. És ez igaz. Mint ahogy azt is anyám mondta, hogy a boldogság végső soron elhatározás kérdése. Vannak emberek, akik meg tudják azt maguknak mondani, hogy történjék bármi, bármilyen körülmények között, én boldognak fogom érezni magam, és ezt el is tudják határozni. És megint vannak mások, akik más emberektől várják a boldogságukat, azok a csalódások útjára lépnek, mert nem tudják, hogy az igazi boldogság az nem az, amit másoktól kapsz, az igazi boldogság az, hogy annak a boldogságát keresed, akit te szeretsz.
Hogy jutottunk el idáig attól a kérdéstől, hogy mi az, amiben a mai napig bizonytalan vagy? Hát onnan jutottunk el idáig, hogy úgy vagyok, mint nagymamám, tudod, indítok Ádám Évától, és akkor majd kihámozza mindenki belőle azt, amit hallani akar. Egyébként sok mindenben bizonytalan vagyok, például ugye írom ezeket a regényeket, tehát én nem vagyok egy szakképzett ember, ugye, ahogy Szabó Magda mondta, írónak születni kell. Hát én nem annak születtem, most azt nem tudom, hogy ki született annak, meg ki nem, meg azt is Szabó Magda mondta egyébként, hogy az irodalom nem manikűrkészlet, hanem kard, és ebben is végül is igaza volt, de azért érzem a hiányosságát annak, hogy nem végeztem olyan iskolákat, ami feljogosítana erre a dologra, de végül is az én hátrányaimat az olvasók boldogan elszenvedik. Tehát te úgy tekintesz magadra, hogy te vagy voltaképpen az irodalom manikűröse? Lehet azt mondani, igen, hogy az én tárcámban egy manikűr készlet van, egy kard helyett, de azért mondjuk azért a manikűr készlettel is lehet fájdalmas sebeket okozni. Volt-e tévegős időszak az életednek, amikor te magad sem tudtad, hogy ki is valójában Nárai Tamás? Hogyha úgy adódik a helyzet, azért ezen ma is el szoktam elmélkedni egy-egy pettyet, hogy tulajdonképpen ki is vagyok én, és hogy mi is az a cél, amivel mondjuk ide születtem erre a világra. Van olyan tulajdonságod, amelyet fiatalon még erénynek tartottál, ma viszont már inkább hibának látsz? Például mindig nagyon nehezen tűrtem a kritikát, és fiatalon vagy fiatalabban még keményebben visszavertem ezeket, és akkor még sokkal kevesebbet ismertem nyilván az életidőmből adódóan a világból, és ezt utólag például hibának tartom, hogy nem alakítottam ki magam körül egy olyan grémiumot, ha úgy tetszik, akinek a kritikáját szívesen meghallgattam volna. Mert sok mindenben megspórolhattam volna különböző konfliktus helyzeteket, különböző vargabetűket, különböző veszteségeket. Csak magadnak hittél akkoriban? Kizárólag. Én úgy gondoltam, hogy nekem nem a bölcsek köve van a zsebemben, hanem a bölcsek hegye van a farzsebemben, mert nagyon magabiztosan gondoltam mindig azt, amit csinálok, és nem nagyon hagytam beleszólást. És utóbb ezt már bánod? Igen, mert kellett volna, hogy válasszak magam köré olyan embereket, akik sokkal okosabbak, műveltebbek voltak a koruknál fogva, jobban ráláttak helyzetekre, és ezeket meg kellett volna hallgatnom. Szerinted az ember előbb találja meg önmagát, és utána lesz szabad, vagy éppen a szabadság vezet el önmagunk felismeréséhez? Ugye ez az önismereti dolog is egy ilyen fura történet, mert az önismeretnek arról kell szólnia, hogy elsősorban te magadról tudd, hogy mit tudsz adni a világnak, a másik embernek, azoknak, akik szeretsz, mire vagy képes, mert amit másoknak adtál, azt nem veszítheted el. És hogyha az önismeretet abba csatornázod be, hogy mi az, amiben te a legjobb tudsz lenni, amivel a legjobban a hasznára tudsz válni embereknek, és tulajdonképpen a könyvírásban is számtalan visszajelzés érkezett, hogy milyen sok mindenben volt a segítségükre, ha csak másban nem mondjuk egy súlyos helyzetben elvonta a figyelmét a saját helyzetéről, vagy jól szórakoztatta, akkor nekem ezt megérte megírni. Én így gondolom, hogy az önismeret az egy olyan munkafolyamat, aminek semmi köze nincsen a szabadsághoz, az arról szól, hogy te tudd magadról, hogy miben tudsz a környezetednek, a szeretteidnek, a világnak a hasznára válni, ahelyett, hogy azt tudnád, hogy neked mit kell kapni. Van benned egy jellegzetes távolságtartó attitűd, mintha ösztönösen kívülről szemlélnéd a világot, de ne engedd, hogy ezt bebeszéljem. Ez a kívülállás, ha jól mondom, így alakult, tehát semmi tudatos elhatárolás nem volt benne, vagy egyszerűen annak a következménye, hogy soha nem akartál megfelelni senkinek? Azért meg akartam felelni mondjuk a vásárlóinknak, meg akartam felelni az olvasóinknak, de ha nem tudtam megfelelni, azért nem vagdostam meg magam a fürdőkádba, tehát azért ebből én nem csináltam olyan különösebben nagy ügyet, és az igaz, hogy számos ember volt, aki rátarti felfuvalkodott nagy arcúnak tartott emiatt, de hát ez is egy vélemény volt. Különösebben ez sem rendített meg. Nem.
De mondtam, hogy senkinek nem adtam a véleményére, mert hogy ami utólag egyébként hiba volt, de hogy igazából csak amikor elindult ez a social médiás történet, és kéretlenül jöttek a köcsögözések, meg a nem tudom én még, az egy picit úgy fölkavart, mert hogy azt éreztem, hogy ehhez senkinek nincsen joga. De egyébként én magam se tudom, hogy honnan jön belőlem ez a sérthetetlenség, vagy repeszthetetlenség, de tényleg nem érdekel Jucika véleménye Sárrétudvariból, tehát egyszerűen nem foglalkozom vele. De ha akarsz egy jó történetet ezzel kapcsolatban, Rakamazon volt egy cipőgyár, ami exportcipőket gyártott. És akkor az én édesanyám a barátnőjével megkapta a telefont, hogy most lehet menni, mert gyönyörű Charles Jourdan cipők vannak, egy olyan kategóriájú brandet kell elképzelni, mint mondjuk manapság a Sergio Rossi, vagy a Jimmy Choo, vagy nem tudom, na mindegy. És akkor volt ez a klumpa divat, 4 színű volt a klumpa, neonsárga, pink, kék, arany sarokkal, hát júj. Egyébként az anyukám nagyon jól öltözött, és nagyon szerette ezeket az ilyen különböző történeteket, tehát Ági nénivel elmentek Rakamazra a barátnővel, hogy én mit kerestem ott 10 pár évesen, azt már nem tudom. Nyilván akkor is érdeklődtél a ruhaipar iránt. Igen. És akkor Rakamaz felpróbálták a cipőt, megvették az aranyszínűt, meg a nem tudom mit, és álltak ott különböző asszonyok Rakamazról, mert Rakamazon gyártották egyébként a kismama cipőket is, és akkor ők ugye munkaköpenyben ott azt felpróbálták, megvették. Anyukám, sose fogom elfelejteni, napsárga, újatlan, itt elől ilyen húzott kis ruhácskában, darázs, derék, nyúl, ajak, tudod, minden kirít a tömegből, Ági néni, fülklipsz, minden, jó. És akkor így hallottam egy ilyen fél megjegyzést, hogy mondta, mit tudom én, Erzsike néni, Katica néninek, hogy hát az is hülye kurva, aki ezt felveszi. Mondták arra a Charles Jourdan cipőre, amit anyukámék megvásároltak, a pénztárban állt ez a sor, és ott tették a megjegyzést. Én kicsit úgy restelkedtem, hogy úristen, mit mondtak, és hogy minek nézik az én anyukámat. Az én édesanyámnak egy szempillája nem rezdült, beültünk az autóba, és akkor kérdezte tőle Ági néni, hogy te, Valika, hallottad, mit mondott ez a nő? Hát hogy jön valaki ahhoz, hogy ilyeneket mondjon? Mire anyám 4-esbe rakta az autót, bocsánat, moszkvicsunk volt, és akkor itt volt még a sebvált, hogy 4-esbe rakta, anyukám oldalra se figyelt, és a következőt mondta, ugyan Ági, kinek a partnere Jóskáné Rakamazról? Én több évtizede emlékszem erre a sztorira. És tényleg, hát most mit kell azzal foglalkozni, hogy mit gondol? Egy megbízható partnerrel a hátunk mögött felszabadultan élvezhetjük azokat a pillanatokat, amik igazán számítanak. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra! Fedezze fel az OTP Travel körutazásain Közép- és Dél-Amerika ősi kultúráit, a maja és inka birodalom lenyűgöző örökségét. OTP Travel. Ha egyetlen tulajdonságodat kellene megnevezned, amely egész életedet meghatározta, mi lenne az? A fegyelem, a hiúság, a maximalizmus, vagy valami egészen más? A fegyelmezettség. Igen. Ami szintén egy kétélű kard, mert nem mindig jó ez. Mert aki általában nagyon fegyelmezett, az nehezen mutatja ki például a szeretetét is, meg a megbecsülését mások iránt. Sok gesztust természetesnek vesz, amit nem szabadna természetesnek venni. És te ilyen vagy? Voltam, amíg tudatosan nem figyeltem arra oda, hogy igenis az embereknek ki kell nyilvánítani a megbecsülésünket, a köszönetünket, azt, hogy értékeljük az erőfeszítéseiket, a fáradozásaikat, mert aki fegyelmezett ember, az sok mindent természetesnek vesz. A 100% az az alap, és utána átsingózhat valaki dicséretért, de ez egy teljesen téves világkép, mert ilyen ember nincsen. De aki nem tud 100%-os teljesítményt nyújtani, de tisztességesen küzd azért, hogy amire képes, azt nyújtani tudja, azt az embert elismerés kell, hogy illesse. És a fegyelmezett, a túlfegyelmezett emberek, azok ennek a kinyilvánítására képtelenek. Ezért sok ilyen főnök, rossz főnök, mert soha nem dicséri a munkatársait. És te ilyen voltál egy adott életszakaszban? Én ilyen voltam egy adott szakaszban, igen, hogy aztán, és akkor rájöttem arra, hogy mi az, amit nem szeretnek az emberek bennem, hogy én ilyen vagyok.
Egy időben egyáltalán nem akartam szerethető lenni, mert azt gondoltam magamba, hogy mindig lesz, aki engem szeressen. Aztán rájöttem, hogy ez azért nagy butaság, mert elutasítok egy sereg olyan embert magam mellől, akik egyébként semmit nem akarnak tőlem, csak mondjuk vonzónak találják a munkáimat, érdekli őket a képem, a könyvem, a ruhám, egyáltalán az, amit mondok, és akkor miért ne szerethetném én őket? Mert ez ugye oda-vissza működik, tehát szépen lassan úgy megfordult bennem ez a dolog, hogy igenis most már kifejezetten törekszem arra, hogy ne egy ellenszenves köcsög legyek, hanem egy olyan valaki, akinek lehet érteni a gondolatait, és lehet azt is érteni, hogy nem azért beszél, mert ő dühös vagy haragszik, hanem azért, mert szeretné, hogyha másképp vagy jobban mennének a dolgok. Arról mit gondolsz, hogy manapság szerethető, vagy inkább tisztelt ember vagy? Aki többet foglalkozott már velem, meghallgatott bizonyos interjúkat, elolvasott bizonyos könyveket, ott inkább a szerethető kategóriájára billen a mérleg, aki csak felszínesen lát és tud ezt-azt az életemből, ott inkább a tisztelem kategória van. Én így érzem, de lehet, hogy ez nem így van. Az az érzés bármikor is rád tört, hogy valaki valójában nem téged szeretett, hanem azt a képet, amelyet rólad kialakított? Tudod, van ez a mondás, hogy híres emberekhez nem jó közel menni, mert valamilyennek képzelik, és akkor kiderül, hogy tulajdonképpen nem is olyan, mint amilyennek képzelték. Volt olyan, igen, aki hát gondolt rólam valamit, és azt hitte, hogy én olyan ember vagyok, és akkor csalódást okoztam végül is neki. Volt ilyen is, de volt, ugye nagyon nehéz ezt szétválasztani, mert ismert emberként nem tudod voltaképpen már megítélni, hogy az embert szeretik, aki amilyen, vagy azt az embert, amivel esetleg az ismerettsége és az ismertsége számára járhat. Ha jól figyeltelek meg, a te személyiségedben egyszerre van jelen a nagy érzékenység és a már-már könyöltelen racionalitás. Ez két külön ember benned, vagy ugyanannak a személyiségnek a két egyébként összeilleszthető oldala? Alapjában véve én barátságos vagyok az emberekkel, de nem vagyok barátkozó típus. Kedves vagyok, de azt nagyon megválogatom, hogy ki jöhet közelebb is. Egyébként a barátaim mondják, hogy a határhúzás nagymestere vagyok, de ez egy védelem is tulajdonképpen, hogy a racionalitásom meg a tárgyilagosságom az nagyon sok mindentől meg kell, hogy óvjon. És miért kell megóvni magad? Mitől? A kurkászástól, ami azt jelenti, hogy olyan dolgokat szeretnének tudni az életedből, olyan részleteket, ami nem tartozik a nyilvánosságra, de ez lehet bármi. A lakásodtól, a bankszámlától, a fotelettől, a szeretőn át, a családodig, a gyerekedig, tehát ez lehet bármi. Meg kell magadat óvni a visszaérésekre okot adó kíváncsiskodóktól, meg kell magadat óvni azoktól az emberektől, akik élvezetüket lelik abban, hogy másokat bántsanak, akkor is, hogyha erre semmi okuk nincs, mert ez is egy külön sport, hogy állandóan bele kell akasztani egy-egy emberbe valakinek a horgot, mert hát mindig van egy-két ilyen gyűlölködő ember, aki mindenhova oda kommentel, meg mit tudom én. Szóval sokféle gusztustalan ember van. Szerinted az ember legnagyobb ellenfele többnyire a külvilág, vagy saját maga? Saját maga egyértelműen. Pont azt szoktam mindig mondani, hogy Istenem, annyi emberrel elbántam, add, hogy magammal is el tudjak bánni végre. Szóval mi akadályoz meg ebben? Mindig kitalálom, hogy mind tudok idegeskedni, mind tudom magamat frusztrálni, mi nem elég jó, mi nem elég tökéletes, mit nem tudok még, mit kell még megtanulnom, mit kell még megcsinálnom, miben kell még fejlődnöm, mi az, amit el kell mélyítenem, nem szabad ilyen felületesnek lenni, jobban meg kell tanulni, azt a nyelvet meg kell érteni. Na, hát ebbe például. És nem tudok magammal elbánni. Mert mit jelenten az elbánás önmagaddal? Hát, hogy ülj már le a seggedre, és maradj nyugodtan, könyörgöm. Engem csináltak szerintem, mert nekem állandóan valamit csinálni kell. Ez fárasztó. Volt olyan ember az életedben, akinek utólag több hálával tartozol, mint amennyit valaha kimutattál neki?
Én alapvetően hálás típus vagyok egyébként. Tehát, hogyha velem valaki csak egyetlen egyszer is jót tett, azt én szándékosan megőrzöm magamban. És ez mindig előhívhatóan ott van, mint egy elmentett tárhelyen lévő dokumentum. Tehát az nekem mindig ott van. És aki velem valaha csak egyetlen egyszer is bármilyen kicsi dologban jót tett, hogyha az az ember felém fordul, akkor én mindig felé fordulok. Tehát én nagyon, nagyon hálás típus vagyok. És akinek utólag belátod, hogy több hálával tartozol, mint amennyit kimutattál neki? Olyan volt? Időközben arra jöttem rá, hogy lehet, hogy sőt, biztos, hogy több hálával kellett volna viszonyulni például a szüleimhez. Én nagyon szerettem őket, de nem lett volna baj szerintem, hogyha verbálisan is el tudom azt nekik mondani, hogy mennyire sok minden ültetődött át belém belőlük, ami nagyon nagyban szolgálta az életutamat. És miért nem tudtad ezt elmondani nekik? Akkor talán nem éreztem ennyire fontosnak, mint most. Mert előre élünk, utólag értjük meg, pont. Így jártunk. Bánod ezt? Ez egy kicsit igen, hogy ezt nem tudtam jobban nekik megmondani, hogy mennyire értékelem azt a szolgálatot, amit végigcsináltak velem. Miközben a szóban forgó kötetben, a szerintemben azt állítod, hogy idézlek szó szerint, nem vagyok sértődékeny, mert aki megsértődik, mindig veszít. Ugyanakkor a könyvben több helyen nagy indulattal reagálsz kritikákra, igazságtalanságokra, bántó társadalmi jelenségekre. Hogyan ér össze benned a sértődés elutasítása, és az a nagyon erős érzelmi reakció, amellyel bizonyos helyzeteket leírsz? Ez önvédelem, vagy inkább egyfajta morális dű? Az első mondatom ezzel kapcsolatban az, hogy aki megsértődik, mindig veszít. Ugye beszéltünk arról, hogy mennyire bánom azt, hogy nem hallgattam meg bizonyos embereknek a kritikáját, amiből tanulhattam volna, mert megsértődtem. Mi lett ennek a következménye? Veszítettem. Ez az apukámtól jön egyébként, mert hogy az életben igenek és nemek vannak. Jó napot kívánok! Ugye izélni is, meg szüzen is maradni egyszerre nem lehet. Ez van és kész, nincs rajta mit szépítgetni. De szerinted az őszinteségnek mindig helye van egy emberi kapcsolatban, vagy vannak igazságok, amelyeket jobb nem kimondani? A barátságokban és a párkapcsolatokban ott azért azt tudni kell, hogy a túlzott őszintességnek megvannak a hátrányai. Azok veszteséggel járhatnak, és attól, mert mondjuk valakinek nem olvasod a fejére úgymond a tutit, attól még lehetsz nagyon jó barátja, és lehetsz nagyon jó társa a magánéletben. Mert vagy élettársad van, vagy igazad. Tehát vagy gyereked van, vagy igazad. Vagy barátod van, vagy igazad. Tehát ez egy borotva él. És attól soha nem tartasz, hogy túl gyorsan ítélsz? Hát nem, mert a dolgok mindig nagyon egyértelműek, csak mi színezzük át különböző dolgokra. Megmondtam neked, nem szoktam tévedni. Az emberek többsége szerinted valóban önmaga, vagy a többség egész életében szerepet játszik? Az emberek nem ennyire komplikáltak. Szerintem az van, hogy látnak bizonyos dolgokat, és azt hiszik, hogy ők is képesek rá. És akkor azt szerint elkezdik a baromságaikat tolni. Nagyon kevés embernek van egyénisége. Hasonlítani akarnak, és hasonlítgatják másokat, meg hogy a legtöbb ember belekényszeríti magát valamiféle versenyhelyzetbe, hogy akkor a Katiéknál ez van, a Katinak olyan van, az csinos, neki ők most vettek autót, a másiknak fotelt, tehát hogy mindig valamihez mérik magukat, amihez aztán hasonlítani szeretnének. És ez egy teljesen általános dolog. És akkor tulajdonképpen az a kevés ember, meg aki valójában olyan tud lenni, mint amilyen, meg úgy nem nagyon foglalkozik azzal, hogy a többiek mit gondolnak róla. Azok az emberek előbb-utóbb átjönnek mindegyik a rivaldán, mert az előbb-utóbb átüti az inger küszöböt.
Te ez vagy? Szerintem igen, mert hogy én nem alakoskodtam sose, tehát én nem akartam magamról jobb képet rajzolni, mint ami valójában van. Bár biztos, hogy volt olyan, amikor szerepet játszottam, amikor nem tudom én el akartam nyerni egy pozíciót, vagy meg akartam felelni valakinek, vagy tetszeni akartam valakinek, de azt kell mondjam neked, hogy lényegi dolgokban abban nem akartam más színben feltűnni. Szerinted az ember az idő előre haladtával valóban bölcsebb lesz, vagy csak a kétségei tűnnek el önmagával kapcsolatban? Aki értelmes, az bölcsebb lesz, mert a tapasztalatai lerakódnak, és hogyha azokból a konzekvenciákat levonja, és meg is próbálja tartani, akkor mindenképpen egy bölcsebb ember lesz a végén belőle. Hogyha én mondjuk most lennék fiatal, akkor elmentem Párizsba, és akkor onnan vissza se jöttem volna igazából. Csak hát valahogy azt gondoltam, hogy majd jó lesz. Jó is volt, nem is volt ezzel semmi probléma, de hogyha most csinálhatnám ezt a dolgot előről, akkor azt most megnézném, hogy mi történt volna akkor, hogyha nem jövök vissza, mert ezekkel a tapasztalatokkal felvértezve inkább úgy döntöttem volna, hogy köszönöm, erről lemondok. Mert azért ebben volt nagyon sok nemtelen harc. És azt gondolt, hogy ha ez nem itt történik, hanem pár országgal odébb, ezek mind nincsenek? Másképp vannak. Nem a szakmai harca nehéz. Nem annak a bizonyítása nehéz, hogy te képes vagy szakmai feladatokat megoldani, és képes vagy egy bizonyos szakmai szintet elérni. A nehéz, a személyeskedő, kurkászó, magánéletet firtató, olyan dolgokba beleavatkozni akaró, amelyek nem tartoznak másokra, magatartás. Az a nehéz. Itt sokkal fontosabb a származása, a vallása, az identitása, a nem tudom én, politikai hovatartozása, a gondol, mit mond róla a szomszéd, a tejcsarnokos, meg a nem tudom én kicsoda, egyébként is hova jár, ki volt az anyja, kivel fekszik le, itt mind sokkal fontosabb, mint az, hogy ez az illető mit tud, meg mit tesz le az asztalra. És ennek mindenki a szenvedő alanya, és mégse akarják abba hagyni, basszus. Ugyanez Spanyolországban nem jellemző? Ugyan. Seggfejek mindenhol vannak a világban, ez természetes, de mindig minden az arányokon múlik, hogy egy bizonyos populációból mennyi ilyen van, meg mennyi olyan van, mennyi tolerálható, meg mennyi tolerálhatatlan alak van. Talán el kellene kezdeni nevelni a fiatalabb generációkat arra, hogy az egy holtvágány, hogyha mások ügyeivel foglalkozunk. A saját ügyeinkkel kell foglalkozni, és a közügyekkel kell foglalkozni. Nem a másik embernek a dolgaival kell foglalkozni. Szerinted a közösségi média felszabadította az embereket, vagy inkább felerősítette a felszínességüket és a hiúságukat? Megmutatta a felszínességüket és a butaságokat, meg az ostobaságaikat, mert azt láthatjuk, hogy valahogy minden unintelligens ember oda kerül, hogy regisztrál, és onnantól kezdve ontja magából a hülyeséget. Ahogy mondták ezt, eddig csak a szomszédot tudta, hogy hülye, vagy most az egész világ megtudhatta. Én nem értem, hogy minden egyes embernek mi a bokámért kell minden egyes dologról véleményt formálni, és mi a térdem kalácsának kell azt meg még ráadásul el is mondani. Hát miért? Hogyha néha eltévedsz egy megosztóbb jellegű poszthoz, hogy ami az alatt oda le van írva, hát azt gondolod, hogy azt valamelyik elmegyógyintézetből az ápoltak írták, mert értelmes ember olyanokat nem írogat le, mint amilyenek oda le vannak írogatva. Mert a szólásszabadságot úgy értelmezik az emberek, hogy én elküldhetlek téged a pitlibe bármikor, de ez nem a szólásszabadság. Utazzon az OTP Travellel Közép- és Dél-Amerika ősi birodalmaiba. A valódi értékeket személyesen kell továbbadnunk. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! Az első rész vége felé. Hadd kérdezzem azt meg, hogy mitől félsz manapság? Inkább az öregedéstől, vagy attól, hogy egyszer majd nem tudsz alkotni?
Attól nem félek, hogy mi lesz, ha nem tudok alkotni, vagy nem tudok kreatívnak lenni, mert akkor viszonylag gyorsan be fogom fejezni a földi pályafutásomat, mert nekem ez a levegő. De a kiszolgáltatottságtól félek. Te azt tudod értelmezni, hogy mit jelent méltósággal megöregedni? Nem. Ezt én nem tudom értelmezni, mert nincs ilyen, hogy méltósággal megöregedni. Emberek csináltatnak magukon ilyen különböző plastikai műtéteket, és akkor fitymálják őket, hogy nem tud méltósággal megöregedni. Tehát szerintem ez egy butaság, mert megöregedni mindenki a maga módján tud, úgy, ahogy élni is mindenki a maga módján tud. Nem tud a másik módján élni, csak a saját módján. Szerinted mi számít többet egy ember életének a végén? A sikerei, vagy azok az emberi kapcsolatok, amelyeket sikerült megőriznie? A sikerek biztos, hogy nem, a pénz az abszolút nem. Szokták azt is mondani egyébként, hogy nyomot hagyni magunk után a világban, ami megint nagyon sokféleképpen értelmezhető, hogy alkotásokkal, utódokkal, nem tudom. De én azt gondolom, hogy felesleges magunkat kábítani ilyen dolgokkal. Az életünk egyszeri, megismételhetetlen, mert hogyha jövünk is még egyszer, vagy van reinkarnáció, vagy nincs, ugyanez még egyszer nem lesz. Valahogy ezt kell megpróbálni magunkhoz képest tökéletesen élni. És ha egy mód és lehetőség van rá, akkor próbáljuk meg a legkevesebb fájdalmat okozni a másik embernek. Ha még egyszer 20 éves lehetnél, de pontosan ugyanazzal a tehetséggel és ugyanazokkal az adottságokkal, újra végigmennél ezen az úton? Ha felhasználhatnám ugyanazokat a tapasztalatokat, akkor 100%, hogy végigmennék rajta újra. Ha nem használhatnám fel ugyan a tapasztalatokat, akkor nagy valószínűséggel szintén végigmennék rajta, mert nem tudnám, hogy mi vár rám. Tehát újból leélnéd ezt a 60-70-80-90 évet. Hát igen, mert tulajdonképpen figyelj, nekem baromi jó életem volt, meg van. Én azt csináltam egész életemben, amihez kedvem volt, én azt csináltam egész életemben, amit szerettem, családi környezetem megfelelő, emberekkel találkoztam a magánéletemben, szerettem és viszont szerettek, együtt voltak velem bánatban és sikerben. Tehát, hogy ilyen szempontból tényleg a panaszra emelném a számat, akkor azt el kellene némítani. Na hát körülbelül ez volt a hagyományos keretek között készített speciális beszélgetés, az úgymond személyiségfeltárás, és innen fogunk elrugaszkodni majd mostani találkozásunk második részében, amit egy hét múlva, azaz a jövő csütörtök este 8 órakor teszünk ki ide a YouTube-ra és egyéb felületeinkre, ugyanis olyan terjedelmesen sikerült a remek játék Tamással, hogy úgy gondoltuk, ne rövidítsük meg önöket. A következő állítás. Az ember akkor kezd igazán szorongani, amikor rájön, hogy pótolható. Én megint az igen felé tudom, lesz, ami lesz. Innen szép győzni, vagy veszíteni. Miközben úgy gondolom, hogy az élet legkiózanítóbb felismerése ez, hogy az ember akkor kezd igazán szorongani, amikor rájön, hogy pótolható. Te például szorongtál? Tehát szorongtál akkor, amikor lezártad a divatipart? Amikor lezártam a divatipart, nem, mert magabiztos voltam. Én ruhatervezőként sem néztem sose, hogy a többiek mit csinálnak. Na hát azért csak megnézted mondjuk, hogy hol tart a világtrend, a világban ki mit csinál, mi most a divat, nem? Magyar kollégákat is például én soha nem néztem senkit. És akkor te úgy tekintesz magadra, mint divattervező, hogy te ilyen értelemben pótolhatatlan voltál? Menj le ide az utcára, random állítsál meg 3 embert, és kérdezd meg tőlük azt, hogy meg tudnak-e nevezni 3 magyar divattervezőt. 12 éve nincs már kollekcióm, de 3-ból 2 az én nevemet fogja mondani. Na de akkor mondd ki. Tehát akkor te úgy gondolkodsz magadról, hogy te pótolhatatlan vagy. Hát abban, amit csináltam Magyarországon, abban szerintem senki nem ért a nyomomba. Tehát az Igen vagy Nem című játék Nárai Tamással a jövő csütörtökön este 8-kor, vagy amikor ránk kattintanak.